indul! Tisztelt! Lett! Elnök úr, Hasmingeri Hárpéldagy, Tízszegység parancsnoka jelentem, az ő érkezése tiszteletére Tízszegység felsorakozott. Ennyi lesz a séta, mert itt van maga különös, pláne ebben a szép májusi időben. A ovo je prekrasna panorama, danas tada je ovdje ured predsjednika Republike. Od 2000. Igen, 2000 tehát most már több mint 20 éve. Evo, dakle, preko 20. A másik épület történetet meg szerintem a miniszterelnök úr sem tudja Što se mesélni. tiče ove mnoge susjedne zgrade i onako ćete to čuti od gospodina premijera. Official shaking hands. Ezt csapolnak fogjuk használni. Ki tudja. Akkor szerintem